Still a kill, California. Yeah, Mr. SM 2014, yeah. Ennek soha nem lesz vége, RTM varázs testvérem. Ezért nem érdekel, hogy ki a jó, jó. Ennek soha nem lesz vége, RTM varázs testvérem. Ezért nem érdekel, hogy ki a jó, jó. A bomba robban, az SM megint ott romba. Mulatozik folyamatosan, mert csak a gond van. A munka, a színpad, tegyétek fel a kezetek. Magasan vagyunk, ez már zuhanáshoz is veredek. Ember, fogd fel, ennek soha nem lesz vége, mint a mának. A brigádunk érkezik, és félre hazavágnak. Ne ülj fel, pár jött-ment találnak, ez sem baszta. Így megy 1000 DM a garázsba, szóval az van. Tudod kik ezek, haver, mondd ki. Szégyellem magam, hogy a klipben nem került kis boszki. Hogy sokszor az apró volt a zsebemben az ütem, de a kurva, mint a kurva, csak a Facebookon üzen. Úgyhogy mutatom a fakod, nem lesz itt szerva, hisz a szar garázs, szar RTM még mindig fent van. Akik pedig velünk vannak, azok tudják, miben hisznek. Ezért nem érdekel, hogy ki a jó, mert respect. Ennek soha nem lesz vége, RTM varázs testvérem. Ezért nem érdekel, hogy ki a jó, jó. Ennek soha nem lesz vége, RTM varázs testvérem. Ezért nem érdekel, hogy ki a jó, jó. Vedd be a korbit, megjött a kordik. Az RTM garázs, ami fény felé fordít. Ordít az összes, Vige meg a csávó. Mondtam a borostak, hogy te leszel a párom. Retetet, rotatat, Mr. SM motherfuck. Zengenek a klubok, meg leszakadnak a falak. Kurva te pulyka, a kommentet kurva. De privátban megírod, hogy lennél kurva. Látom a vérem, a keze fent az égben. Egy 5 milliós klippel, kurva nagy a tégtem. Mert értem nem kétlem, hogy ki fogtok égni. De érti? Hát kérem, ha nem szeret, kopjon. Nyomom meg tolom és maradunk a toppon. Mert mindenki tudja, hogy miért hívnak Jedinek. A flow meg a pacek, egy kibaszott Cadillac. Ennek soha nem lesz vége, RTM varázs testvérem. Ezért nem érdekel, hogy ki a jó, jó. Ennek soha nem lesz vége, RTM varázs testvérem. Ezért nem érdekel, hogy ki a jó, jó. Ennek soha nem lesz vége, RTM varázs testvérem. Ezért nem érdekel, hogy ki a jó, jó. Ennek soha nem lesz vége, RTM varázs testvérem. Ezért nem érdekel, hogy ki a jó, jó. Mr. Basta SM Garage Productions, RTM for life. Yo, yo. California, SM és a szubbasszus, Szabé! Most már úgy érzem, mindent megtettem. A zene volt és lesz az egyetlen. És ha eljön majd az utcsó napon, felnézek és azt mondom, most már úgy érzem, mindent megtettem. A zene volt és lesz az egyetlen. És ha eljön majd az utcsó napon, felnézek és azt mondom, újra tübörök, de mi? Hello van, keep-top, tiszteletem a zenének itt a magyar hip-hop. Mindegy, hogy mit írunk évszámnak, mert időt álló. Aki nem tartja az ütemet, az rég időt nálunk. Gyerekkoromban a tükör előtt kazettáron nyomtam. Anyámnak azt mondtam, hogy 1-2 év és robban. A padom az iskolában ki sem látszott a tektől. A maradék helyek pedig elvesztek a szövegektől. Az évek alatt nem csak a hobbim, a munkám is lett. Az Istenemnek respekt, de sajnos sokat el is vett. De ki lenne abból a gyerekből, ki annó remélt, miben fejezném ki ammáron megírt rengeteg regényt. Éjjeleket, nappalokat köt össze a zene. Valaki mulat, valaki sír, de belefeledkezel. Mikor táncolsz vagy rezelsz, de ez gázol vagy lemez. Mikor meglátom a play gombot, hozzáteszek egy lemezt, aztán robban. Az ütem, mint a szívem úgy robban. Valahogy csak a zene jelent fényt a nyomorban. Mikrofon próba, ilyenkor a gond is elszáll. Így csak felnézek és azt mondom, most már úgy érzem, mindent megtettem. A zene volt és lesz az egyetlen. És ha eljön majd
az utcsó napon felnézek és azt mondom most már úgy érzem mindent megtettem. A zene volt és lesz az egyetlen. És ha eljön majd az utcsó napon felnézek és azt mondom viszlát. 991 volt a dátum, amikor a stílus úgy beszippantott, mint a vákum. Azt hittük a címbimmel, hogy mákunk van, csak lestünk. A tényleg fajn lett az estünk, pár sört megkerestünk. Húztuk az időt, egyszer csak a címbim kidőlt. Majd a karrier 9 év után rakétaként kilőtt. Összejött az élet és azt kérdett, hogy ízlik. 23 év repült el tesó, de még mindig. A szél fúj, a zuhok, a sziplán tele a tököm. Csak lököm a süketet, hiába jönnek a könyökön ki nálad. Az emszikben felhígult a kínálat. Baromi nagy a tolongás, mégsem mindenki válhat nagyjá. Micsoda, hogy hip-hop sztár vagy hagyjál, hogy megkapasd azt, amiről álmodsz, ahhoz előbb adjál. Ha nem tiszteled a publikumot, csinálhatsz bármit. Alázadt a közönséggel szemben, csak ez számít. Hát ez húzott el idáig, komám, és ma is ez szajt. És így is marad mindvégig, sőt hidd el nekem, ha majd a halál betalál és az utolsó instrum lejár. Csak mosolyogva nézek fel és azt mondom, most már úgy érzem mindent megtettem. A zene volt és lesz az egyetlen. És ha eljön majd az utcsó napon felnézek és azt mondom most már úgy érzem mindent megtettem. A zene volt és lesz az egyetlen. És ha eljön majd az utcsó napon felnézek és azt mondom viszlát.